Ide nézzük. Tisztantani. Hogy kell tisztantani? Így próbáljuk. Tehát a Kína aztán így próbáljuk. És rajta. Jó? Most tisztants egyet. Nem kell nagyon nyitni a szemet, csak egy picikét tisztantál. Tovább. Hogy kellett csinálni? Menjünk tovább. Tisztants egyet. De akkor itt leszek, jó? Megállunk, elő. A szemet kinyitod, az jó dolog, de levegőt is venni kell. Tehát nyugodtan nyitd ki a szádat. A kettőt egyszerre. Érted? Hamdeket. Akkor vágod. Hamdeket. Nem mutatom át, ismerlek oda, akkor tenne fel. Nagyon nehéz levegő. Nem, akkor azok mi a kezedbe a nagyok? Áll a kapula. Tudod, mikor?